Sziasztok, Zsolt vagyok. A mai videóban a DIYDetailnek az új Envie nevezetű, ilyen szóróviaszát fogjuk kipróbálni, vagy kerámiás detailer spréjét. Mégpedig ezen a járművön, miután értelemszerűen le lett mosva, és le is lesz szárazolva. Majd fújok fel valamennyit a felületre belőle, egy kendővel elkenem, másikkal pedig, vagy hát eloszlatom, elterítem, egy másikkal pedig szépen visszatörlöm. Kezdjük is!
Jó, fiúk, lányok, ez volt a DIYDetail-től az Envie kerámiás ilyen szóróviasz. Mocsok jó illata van. Ilyen, meg nem mondom, hogy melyik gyümölcs, de édes gyümölcsös illata van. És nem akarok hülyeséget mondani, mert már évek óta nem szippantottam rá, de talán a P&S Beadmakernek az illatára hasonlít, ami egyik nagy kedvencem volt még évekkel ezelőtt. És egyébként mutatom, tehát alig használtam belőle, és szerintem még így is panelenként egyel többet fújtam rá, mint kellett volna, de mondom, biztos, ami biztos. Szép fényt adottam úgy a szekérnek, gyönyörűen siklik a felület, és jól dobja a vizet. Egyszerű volt felvinni, és baromi egyszerű volt visszatörölni, még akkor is, hogyha valahol így hébe-hóba vizet fogott, egyáltalán nem kellett vele izmozni, úgyhogy hát Patika a cucc, nyugodt szívet tudom ajánlani. Ezzel a videó véget is ért, ha tetszett, küldjetek rá egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, mi nem tettétek volna, és nyomjátok volna a kis csengettyűt, így nem maradtok le ilyen és ehhez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép napotok. Sziasztok!